Sziasztok, Áron vagyok, és ebben a videóban azt fogom nektek bemutatni, hogy hogyan tudtok a Deje Cloud webes felületéből egy új felhasználót létrehozni az ügyfeleteknek, hogy aztán meg tudjátok vele osztani ugye a számára telepített, számára létrehozott plantet. A cél elérésének gyakorlatilag két lehetősége van. Az egyik az az, hogy megkéritek az ügyfelet, hogy regisztráljon magának egy ilyen Deje fiókot, ha létrehozott már magának Facebook felhasználói fiókot, vagy bármilyen egyéb közösségi média, vagy mondjuk közművi online fiókot, akkor erre is képes lesz. Ez is fog neki menni. Letölti a Deje Cloud applikációt a telefonjára, vagy felmegy ő is a webes felületre, és ott az elején ugye az új fióknak a regisztrálását elvégzi, akkor ezután nektek csak hozzá kell adni őt a planthez, mint néző, amit egy másik videóban fogtok majd tudni megnézni, hogy ezt hogyan kell. Most ebben a videóban viszont arra is fel szeretnélek készíteni titeket, hogy mi van akkor, hogyha nem elérhető az ügyfél, nincs ott a telepítéskor, tehát nem tud ebben segíteni nektek. De visszatérve és lezárva még az előző témát, hogyha ő hozza létre a fiókot, akkor az nagyon fontos, hogy ezt hívjátok fel rá a figyelmét, hogy ezt egy nekifutásra csinálja meg, mert fog kapni egy aktivációs linket, ami 24 óra múlva lejár. Hogyha 24 órán belül nem kattint erre rá, akkor többet ugyanazzal az e-mail címmel már nem fog tudni Deje Cloud fiókot létrehozni, ami nyilván kellemetlenségeket tud okozni. Jó, az ügyfél nincs a helyszínen, nem kooperatív, nem elérhető, nem tudom, akkor ezt úgy tudjátok megoldani, hogy ugye belépünk a Deje Cloud webes felületbe, rámegyünk a jobb felső már ismert menüből az Organization lehetőségre, és ezen belül a Business, bocsánat, a Users lehetőséget választjuk, hiszen most végfelhasználót fogunk létrehozni. Itt egyből a jobb felső sarokban láthatjátok is kékkel az Add New User lehetőséget, a legördülő menüből a Create a New User opciót kell választani. Itt meg kell adni az ügyfélnek a nevét, például én most azt fogom, hogy próba Pista, ez az a név, amit majd megjelenít neki. De van lehetőség felhasználó nevet megadni, én mindig így szoktam csinálni, hogy a vezetéknév, keresztnév ékezetek nélkül. Ez nem kötelező, mert csak e-mail címmel is be lehet lépni, de majd az e-mail címet azt később megváltoztatjuk, úgyhogy érdemes ezt beállítani. Jó, itt én csak nézői jogot, tehát View Plant Only-ról szoktam neki adni, ugye All Plant Authority-nél mindent csinálhat, Editable Plant-nél meg szerkesztheti, ezeket nem szeretnénk alapvetően egy végfelhasználó kezébe adni, tehát View Plant Only választási lehetőség. E-mailnél most, mivel az ő e-mail címét nem ismerjük, és vagy nincs a helyszínen, ezért adjuk meg a sajátunkat, ez most az én kis személyes e-mailem, adjunk meg egy kezdeti jelszót, mondjuk nekem ez lesz, hogy A1-1-2-3 het, és gyakorlatilag az a fontos ebből, hogy ezt majd mentsük el, írjuk le, és küldjük el neki, meg a felhasználó nevét is. Jó, ha a szévre itt rákattintunk, akkor sikeresen létrejön az új felhasználó majd nektek. Nekem azt írja, hogy ez már regisztrált, ez az e-mail cím, mert nekem már megvan ez a fiókom. Jó, úgyhogy ezt most csak simán leokézzuk, viszont amit megmutatok az az, hogy ugye ilyenkor ti megkapjátok a saját kis e-mail címetekre ezt az aktivációs linket, át kell ide váltani, és megnyitni a DE-től kapott e-mailt. És láthatjátok, hogy ez egyből a spambe került, tehát erre hívjátok fel az ügyfél figyelmét is, illetve ti is figyeljetek oda, ti csináljátok meg a felhasználót, hogy a spam mappát is ellenőrizzétek. Rá kell kattintani a
az aktivációs linkre. Nyilván ez nekem most már azt írta ki, hogy failed, mert én már ezt az aktivációt megcsináltam, ezt mindjárt láthatjátok is, és gyakorlatilag itt nektek az lesz, hogy successful, és akkor ezután egyből be is tudtok lépni ezekkel az adatokkal, amiket megadtunk korábban. Ugye ez most a próbapista belépése, de az én e-mail címemmel megy, de a próbapista usernévvel is itt tudnánk lépni. Így az egyszerűbb login belépünk. Itt alapból ti egy demo plantet fogtok majd látni az újonnan létrehozott felhasználóknál. Ezt érdemes kitörölni. Itt jobb oldalt lesz egy kis kukaikon, kitörlöd, és akkor nem fogja őt megzavarni, de rá van írva, hogy demo, tehát ez szerintem tök egyértelmű lesz. Jó, így odaadjátok neki a felhasználói nevet és a jelszót, tudja is már is használni. Egyetlen apró kellemetlenség van, az pedig az, hogy most ő a ti e-mail címetekkel van regisztrálva. Ezt úgy lehet megoldani, hogy itt a jobb felső sarokba próbapistának bemegyünk a personal settingsébe, és akkor megváltoztatjuk gyakorlatilag az e-mail címet. Itt egyből láthatjátok is a modify lehetőséget, akkor erre meg kell kérni az ügyfelet, hogy amikor már ráér, és ott van, oda tud figyelni, akkor ezt legyen szíves megváltoztatni, mert itt akkor az ellenőrző kódos játszmát újra le kell gyakorlatilag játszani. Tehát itt átírjátok ugye az e-mail címet az ügyfélére, hogy ő átírja, akkor send verification code. Itt meg kell adni 60 másodpercen belül. Most nyilván én ezt nem fogom tudni, mert ez egy nem létező e-mail cím, amennyire én tudom. Jó, itt ezzel a felhasználó regisztráción túl is vagyunk. Nyilván ezt az e-mail címet többet, amit itt használtatok, nem fogjátok tudni használni ti sem regisztrációra, amíg ő ugye nem cseréli le. Tehát ez fontos, fontos majd a későbbiekben megoldani, vagy csak létrehoztok egy egyszeri kamu e-mail címet, hogy haladjatok. Rendben, köszönöm a figyelmet.